A következő szám Imrétől a kedves feleségének, Emesének, akit nagyon-nagyon-nagyon szeret. Hatalmas nagy szeretettel ez a nóta. Rád gondolok és a sírás folytogat, ha lehúnyom szemem, még látom arcodat. Hallom a hangot, s érzem az illatot. Ha még mindig itt lennél, arabod vagyok, az emlékek mindig még magukhoz láncolnak, fogva tartanak, s a múlthoz kötnek. Próbálok szabadulni, s eltépni a kötelet, és feledni, hogy mennyire szerettelek. Feledni, hogy a sebet, és sajogva égnek, s hogy nélküled mégis üresek a nappalok, s az éjek. Feledni téged, hogy tudlak én. Már nem kellene sírni, de erősebb a fájdalom, és megemészt a bánatom. Reménykedve alszom el, hogy jobb lesz majd a holnapom, de ez csak álom, nem valóság. Nekem nem jutott már más, csak a fájdalom és a bús magány. Ez lett az életem nekem. Rád gondolok és a sírás folytogat, szeretném újra simogatni arcodat, szeretném újra fogni a két kezed. Még mindig itt lennél, arabod vagyok, az emlékek mindig még magukhoz láncolnak, fogva tartanak, s a múlthoz kötnek. Próbálok szabadulni, s eltépni a kötelet, és feledni, hogy mennyire szerettelek. Feledni, hogy a sebet, mi sajogva égnek, s úgy nélküled mégis üresek a nappalok, s az éjek. Feledni téged, hogy tudlak én. Már nem kellene sírni, de erősebb a fájdalom, és megemészt a bánatom. Reménykedve alszom el, hogy jobb lesz majd a hónapom, de ez csak álom, nem valóság. Nekem nem jutott már más, csak a fájdalom és a bús magány. Ez lett az életem nekem. Rád gondolok és a sírás folytogat, szeretném újra simogatni arcodat, szeretném újra fogni a két kezed. Még mindig itt lennél, arabod vagyok, az emlékek mindig még magukhoz láncolnak, fogva tartanak, s a múlthoz kötnek. Próbálok szabadulni, s eltépni a kötelet, és feledni, hogy mennyire szerettelek. Feledni, hogy a sebet, mi sajogva égnek, s úgy nélküled mégis üresek a nappalok, s az éjek. Feledni téged, hogy tudlak én. Már nem kellene sírni, de erősebb a fájdalom, és megemészt a bánatom. Reménykedve alszom el, hogy jobb lesz majd a hónapom, de ez csak álom, nem valóság. Nekem nem jutott már más, csak a fájdalom és a bús magány. Ez lett az életem nekem. Próbálok szabadulni, s eltépni a kötelet, és feledni, hogy mennyire szerettelek. Feledni, hogy a sebet, mi sajogva égnek, s hogy nélküled mégis üresek a nappalok, s az éjek. Feledni téged, hogy tudlak én.
Már nem kellene sírni, de erősebb a fájdalom, és megemészt a bánatom. Reménykedve alszom el, hogy jobb lesz majd a hónapom, de ez csak álom, nem valóság. Nekem nem jutott már más. A következő szám Imrétől a kedves feleségének, Emesének, akit nagyon-nagyon-nagyon szeret. Hatalmas nagy szeretettel ez a nóta. Rád gondolok és a sírás folytogat, ha lehúnyom szemem, még látom arcodat. Hallom a hangot, s érzem az illatot. Ha még mindig itt lennél, a rabod vagyok, az emlékek mindig még magukhoz láncolnak. Fogva tartanak, s a múlthoz kötnek. Próbálok szabadulni, s eltépni a kötelet, és feledni, hogy mennyire szerettelek. Feledni, hogy a sebet, és sajogva égnek, s hogy nélküled mégis üresek a nappalok, s az éjek. Feledni téged, hogy tudnak élni. Már nem kellene sírni, de erősebb a fájdalom, és megemészt a bánatom. Reménykedve alszom el, hogy jobb lesz majd a hónapom, de ez csak álom, nem valóság. Nekem nem jut